Joe Biden amerikai elnök közölte Volodymyr Zelenszky ukrán elnökkel, hogy bízik a Kijevnek nyújtott amerikai katonai segély folytatásában, amelynek megszavazását jelenleg a kongresszusban akadályozzák. A Fehérház Nemzetbiztonsági Tanácsa szombaton az ukrán kivonulást és Avgyijivka elestét az amerikai kongresszus tétlensége bizonyítékának nevezte. Harcolni fogok azért, hogy az ukránok megkapják a szükséges muníciót, hangoztatta a demokrata elnök. Adrian Watson, az amerikai elnöki hivatal nemzetbiztonsági tanácsának szóvívője, sürgette az amerikai parlamenti képviselőket, hogy késedelem nélkül hagyják jóvá a 60 milliárd dolláros segélycsomagot. Ukrajna hónapok óta reménykedett abban, hogy megszavazzák ezt a kulcsfontosságú segélyt, amelyről a második hivatali ciklusáért kampányoló Joe Biden kormánya döntött, de a republikánus ellenzék a kongresszusban akadályozza. Az elnök hangsúlyozta, hogy az amerikai katonai segítség folytatása nélkül félő, hogy újabb ukrán város kerül az orosz fegyveres erők kezére. Kijev az Egyesült Államok kongresszusának pozitív döntésére számít a finanszírozást illetően, a pénzügyi támogatás létfontosságú Ukrajna számára. Jelentette ki szombaton Volodymyr Zelenszky elnök Münchenben a Kamala Harris amerikai alelnökkel közösen tartott sajtótájékoztatóján. Az államfő elmondta, nagyon számítunk a kongresszus pozitív döntésére, számunkra ez a csomag létfontosságú. Ma nem mérlegelünk alternatívákat, mert arra számítunk, hogy az USA továbbra is stratégiai partnerünk marad. Hozzátette, hogy amennyiben a segélyezés alternatívájáról kellene beszélni, az azt jelenteni, hogy az Egyesült Államok már nem stratégiai partnere Ukrajnának. Éppen ezért Kijev nem mérlegel más alternatívával. A győzelemhez vezető út az emberek, a katonák morálja, a támogatási csomagok és a szankciók együttese. Ez egy nagy szövetségi munka. És nem negyedévenkénti, hanem napi munka. Ez a csomag határozottan a haladást jelenti, hangsúlyozta Volodymyr Zelenszky. Kamala Harris a maga részéről hozzátette, hogy az Egyesült Államoknak egyetlen terve van, az A-terv, amely abból áll, hogy támogassa Ukrajnát mindenben, amire szüksége van. Biztos vagyok benne, hogy ha a képviselőház szavazásra bocsátja a segélycsomagot, akkor a képviselők meg is fogják szavazni, fogalmazott az amerikai alelnök. Az ukrán elnök szombaton a müncheni biztonságpolitikai konferencián további fegyvertámogatást kért szövetségeseitől, miközben a NATO főtitkár elmondása szerint gondok vannak a katonai szervezet fegyverkészleteivel, és fel kell pörgetni a fegyvergyártást. Volodymyr Zelenszky köszönetet mondott szövetségeseinek az eddigi segítségért és további támogatást kért, egyben arra buzdította őket, hogy vessenek véget a mesterséges fegyverhiánynak, amely a harcmezőn fölényt biztosít az orosz haderőnek. Az ukrán elnök azután beszélt erről, hogy szombat hajnalban az ukrán hadsereg bejelentette, kivonul az oroszok által 4 hónapja ostromolt Donyecz megyei Avgyijivkából, amiben szerepet játszott a lőszerhiány is. Zelenszky szerint a közvetlen ok, amiért el kellett hagyni Avgyijivkát, az volt, hogy elkerüljék az ukrán hadsereg bekerítését. Ez helyes, teljesen észszerű döntés volt, tette hozzá, és kijelentette, most az a legfontosabb, hogy a szövetségesek további fegyvereket és légvédelmi eszközöket küldjenek Ukrajnának. Ugyanakkor Jens Stoltenberg, a NATO főtitkára a konferencián egyebek között arról beszélt, hogy nyilvánvaló gondok vannak a NATO fegyverkészleteivel. Rámutatott, a NATO a világ legerősebb katonai szervezete, a világ katonai erejének körülbelül a felét képviseli, erősebb, mint Oroszország. Viszont az ukrajnai háború rávilágított arra, hogy a harci műveletek fenntartásához pótalkatrészekre, karbantartásra és lőszerre van szükség. Az ukrajnai háború kezdete óta pedig jócskán feléltük tartalékainkat, ezek most alacsonyak, ezért sürgősen növeljük a termelést, fogalmazott Stoltenberg. A dán kormányfő Mette Frederiksen szombaton azt mondta Volodymyr Zelenszky elnöknek a müncheni biztonsági konferencián, hogy az északi országok is mielőbb csatlakozni kívánnak az Ukrajnával kötött biztonsági kötelezettségekről szóló megállapodáshoz. Úgy tűnik, egyetlen találkozunk sem telt el anélkül, hogy ne érkezett volna hír az új dán szállítmányokról. Meg kell értenünk az önök igényeit, vázolta a megbeszélések témáit a dán kormányfő. Dánia az ukrán fegyveres erők egyik fontos beszállítója. Mette Frederiksen arról is beszámolt a konferencián, hogy Dánia új fegyvercsomag előkészítésén dolgozik Ukrajna részére.
Volodymyr Zelenszky elnök úgy véli, jelenleg egyetlen európai állam sem áll készen az Oroszország elleni háborúra, mivel lakossága az elmúlt években nem lett felkészítve egy ilyen lehetőségre. Közölte szombaton az Ukrajinska Pravda hírportál az államfő müncheni biztonságpolitikai konferencián mondott beszédére hivatkozva. A tudósítás szerint Zelenszky a Franciaország és Németország vezetőivel folytatott megbeszéléseiről szólva elmondta, nagyon világosan és nagyon őszintén elmondtam nekik, bizonyára emlékeznek arra, ami 2014-ben Ukrajnában történt. Népünk nem állt készen a háborúra, a Krím és a Donbász egy részének gyors elfoglalására. Aztán közel 8 éven keresztül az emberek elkezdtek felkészülni az ilyen agresszióra. Zelenszky hozzátette, hiszem, hogyha Isten is úgy akarja, akkor nem lesznek újabb támadások a nyugat ellen Oroszországból. Ugyanakkor hangsúlyozta, hogy ma egyetlen ország sincs Európában, amely készen állna az invázióra. Volodymyr Zelenszky elnök abban bízik, hogy a nyugati légvédelmi rendszerek minden orosz rakétát le tudnak lőni, így ha lesz elegendő ilyen rendszer, akkor ukránok millióit érnek vissza Ukrajnába. Közölte szombaton az Ukrajinska Pravda hírportál az államfőnek a müncheni biztonságpolitikai konferencián elmondott beszédére hivatkozva. A tudósítás szerint az elnök elmondta, néhányan azt állították, hogy nincs hatékony védelem az orosz rakéták ellen. Azt azonban biztosan tudjuk, hogy a Patriot és más nyugati légvédelmi rendszerek bármilyen orosz rakétát le tudnak lőni. Ha Ukrajnának elegendő légvédelmi rendszere lesz, akkor több millió ukránt, több millió menekültünket tudjuk hazavinni. Ezzel kapcsolatban újfent szeretném megköszönni az embereinkhez való hozzáállásukat az országaikban, hangsúlyozta az ukrán államfő. Levontuk a tanulságokat Avgyijivkával kapcsolatban, a város mindenképpen visszatér Ukrajna irányítása alá, közölte szombaton Rusztem Umerov védelmi miniszter a Facebook oldalán. A tárca vezető véleménye szerint a levont tanulságok között szerepel, hogy Ukrajnának modern légvédelmi rendszerekre van szüksége, amelyek megakadályozzák, hogy az ellenség irányított légibombákat használjon. Nagy hatótávolságú romboló eszközökre van szükség az ellenséges alakulatok megsemmisítéséhez, valamint több tüzérségi lövedékre is szükség lesz. Folyamatosan dolgozom ennek a megvalósításán. Erődítéseket építünk. Az emberek védelmére vonatkozó döntés pedig helyes volt. Vissza fogjuk foglalni Avgyijivkát, hangsúlyozta Rusztem Umerov. Az ukrán csapatok kivonása Avgyijivkából a tervek szerint történt, de az utolsó szakaszban számos ukrán védőt elfogott az ellenség, közölte szombaton Alekszandr Tarnavszky dandártábornok, a Tavria Front parancsnoka. Tarnavszky jelezte, hogy a személyi állomány kivonása Avgyijivkából a különféle forgatókönyvek és műveleti helyzetek esetleges változásának figyelembevételével kidolgozott tervnek megfelelően történt. A hadművelet utolsó szakaszában azonban a túlnyomó ellenséges erők sok ukrán katonát elfogtak. Mint hozzátette, Ukrajna nemzetközi szervezetekhez és közvetítő országokhoz fog fordulni, hogy biztosítsa a foglyokkal való emberséges bánásmódot és a katonák hazatérését. Ukrajna védelmi kapcsolattartó csoportja munkájának részeként hivatalosan is életbe lépett a drónkoalíció, közölte Rusztem Umerov. Ukrajna védelmi minisztériumának vezetője aláírta a megfelelő szándéknyilatkozatot és köszönetét fejezte ki a koalíció társvezetőinek, Lettországnak és Nagy-Britanniának a fontos kezdeményezésért. A védelmi tárca felhívta a figyelmet arra, hogy a koalícióhoz való csatlakozás lehetősége más országok előtt is nyitva áll. Ez egy mérföldkő az ellenséggel szembeni technológiai fölény eléréséhez vezető úton. A UAV-k sorozatgyártása és szállítása jelentősen bővíti az ukrán fegyveres erők képességeit, hangsúlyozta Rusztem Umerov. A Védelmi Minisztérium tájékoztatása szerint a koalícióhoz Lettország, az Egyesült Királyság és Ukrajna mellett már csatlakozott Svédország, Dánia, Németország, Litvánia, Észtország és Hollandia is. Az év eleje óta az ellenség 40 alkalommal támadta a Donbászi üzemanyag és energiavállalat erőműveit, megrongálta három hőerőmű kritikus fontosságú berendezéseit és csökkentette az áramellátás megbízhatóságát a dnyiprói régióban, számolt be Dmitro Szaharuk, a Détek vállalat ügyvezető igazgatója.
Ezek célzott támadások az állomásaink ellen, hogy ne tudják árammal ellátni a hálózatot. Ami a többi támadást illeti, azok az Ukrenergo létesítményei és a régiókban működő elosztó társaságok létesítményei ellen történtek, hangsúlyozta Szaharuk. Ugyanakkor megjegyezte, hogy jelenleg Dnipróban és Dnipropetrovszk régióban minden fogyasztó el van látva árammal, de sajnos az áramellátási séma nem megbízható, mert hiányzik egy nagyon fontos áramforrás. Hozzátette, a támadás következtében fontos és értékes felszerelések sérültek meg, amelyeket nem lehet gyorsan pótolni. A felújítás sajnos nem napokat, hanem heteket, sőt hónapokat vesz igénybe, közölte Dmitro Szaharuk. Minél több településen hozzunk egy kis életet, egy kis vidámságot. Közel egy éves megalakulása óta egy tucat hagyományőrző rendezvényt szervezett a Pro Agricultura Kárpátika civil szervezet gazdaasszony tagozata Kárpátalján. Főztek már szilvalekvárt üstben, ahogy nagyszüleink tették, vagy készítettek el olyan ételeket, amelyek lassan kikerültek egy-egy család étlapjáról. Legutóbb a fánksütést elevenítették fel Eszenyben a Bárka Ifjúsági Központban, ahova Kárpátalja különböző vidékeiről érkeztek csapatok. Nagyon szívesen fogadtuk a vendégeket, és helyet adtunk a fánksütésének. Hát ötféle fánkot sütünk, mindenek az alapja ugyanaz, csak a mennyiségek, az összetevők változnak. Hát majd meglátjuk, hogy melyik lesz az eszenyi, vagy a salánki, vagy a dobronyi fánk, vagy bármelyik, hogy melyik lesz a finomabb. Mondjuk a salánkiak azok úgy készítik, hogy nem is tesznek bele cukrot. Csak tojást és lisztet, meg saut. De mondjuk mi úgy készítjük, hogy tojást és cukrot is teszünk bele, és vajat is, vagy esetleg olajat, és azzal ugye egy kicsit az állaga könnyebb lesz. Megdagad az anélkül is. Sok múlik tehát azon, mi kerül a fánk alapanyagául szolgáló tésztába. Ezt már a fánksütés legfiatalabb résztvevője, a 4 éves Maja is tudja, aki azért, hogy minden rendben legyen, maga is besegített édesanyjának a gyúrásba. A kislány azt is elmondta, hogy a fánkot Eszenyben nem is fánknak nevezik. Eszenyben úgy hívják a fánkot puffancs. Tettünk bele lisztet, tojást, tejcsit, vajat, cukort, meggyúrtam. Így tett a többi gazdaasszony is, és körülbelül 1 órára pihenni, azaz kelni tették a tésztát. Kivételt képezett a salánki, amely nem csak formája és összetétele, hanem az elnevezése miatt is különleges. Ez sült meg elsőként. Hollabda csőröge fánk, hát nevezik ezt Rákóczi fánknak is, mert Salánkon tartotta utolsó országgyűlését, és valószínűleg, hogy ő ebből a fánkból evett. Különlegesség nincsen benne, a tésztája tojásból és lisztből, a tojásnak csak a sárgáját használjuk fel, a 10 tojásból 2 egészen, 8 darabot pedig a sárgáját, és ott csak a liszt, és az a különleges sütőformá miatt van ilyen szép formája, alakja, ebbe sülbő olajba, porcukorba forgatjuk, és mindenkinek nagy kedvence. A Rákóczi fánk készítésének több évszázados hagyománya van Salánkon. Régen nem is ilyen kis csinos formában sütötték. Az asszonyoknak a férfiak készítettek, 2 merőkanalat összefordítottak, összenyitolták, és az a nagyobb formája volt, nagyobb alakúra sikerült. Így készítették a gazdaasszonyaiknak, hogy készítsenek ilyen finom fánkokat. Amelyek immár nem csak Salánkon, hanem a Gazdaasszony Szövetség tagjai között is közkedvelté váltak. Fogyasztott is belőlük mindenki jó ízűen. Nálunk nem hagyományos, nagyon finom, én még nem is találkoztam vele. Érdekes a technikája, ahogy készül, szeretném én is majd kipróbálni, de úgy látom, hogy nagyon időigényes, de az eredmény az felhűmúlja ezt az időráfordítást. Miután a többi tészta is megkelt, minden csapat hozzáfogott a fánkészítéshez. Számtalan formájú és ízesítésű került ki a gazdaasszonyok keze alól. A segítkező gyerekek számára az anyukák még nyuszit és macit is formáztak. Persze ezek sem kerülhették el a sorsukat. Jó
A fánksütés a Proagricultura civil szervezet gazdaasszony tagozata egyik idén beindított Süst ki magad elnevezésű program sorozatának első rendezvényeként valósult meg. Többféle fánk készült, többféle gazdaasszonynak a receptje alapján. 10-12 kiló lisztet bedagasztva, ebből készültek a fánkok különböző ízesítéssel és különböző díszítéssel. Lekvárokat használtunk ízesítésnek, díszítése viszont az különböző lett. Lett színes is, lett habbal díszítve, lett különböző ízekkel díszítve. A gazdaasszony tagozat ezen programja, tehát a Süski Magad program, ez egy programsorozat, aminek a következő állomása az egy halat vadacsmi jó falat nevet kapta. Ez kint valahol a természetben fog megvalósulni. Aztán készülünk még egy pizza és kenyérlángos sütéssel. Valamint úgy gondoltuk, hogy az éven kenyér sütéssel is megpróbálkoznánk, új kenyérre lenne felajánlva. A Süski Magad programban ennyi lenne az évre, viszont Telekamra programunk is elindul, tehát a tavaszi első gyümölcsöktől, majd pedig a zöldségekkel folytatva, és ott pedig a télire való eltevés, feldolgozás lenne, megpróbálva, kipróbálva, bemutatva. A gazdaasszony tagozat rendezvényeit igyekszik Kárpátalja különböző falvaiban megszervezni, ezzel egy kis színt vinni a település életébe, erősítve a közösségeket. A Proagricultura Kárpátika elnöke megkeresett bennünket Nagydobronyban, néhány gazdaasszonyt, és ugye támadt egy olyan ötlete, hogy mivel elég nehéz időket élünk, és egyre nagyobb terhek és gondok nehezedtek a gazdaasszonyoknak a vállára. A kulturális és a társasági élet ugye teljesen visszaszorult, láttuk, hogy a közösségek szenvednek, láttuk, hogy lenne rá igény, és mi lenne, ha megalakítanánk egy gazdaasszonytagozatot. Természetesen mi vevők voltunk az ötletre, nagyon örültünk, mi is már nagyon gondolkoztunk azon, hogy hogyan is lehetne egy kis életet vinni a közösségekbe, és meg is alakultunk március végén. 10 sikeres programot sikerült már le is bonyolítanunk a 23-as évben. Egyrészt ugye szerettünk volna életet lehelni, életet vinni a különböző régió közösségeibe, egészen Rahótól, Eszenyen keresztül, Dobrony, Tiszák, Telek, Csapig, és decemberben, mikor terveztük a következő évet, a 2024-es évet, sem sikerült kevésbé tartalmasra a tervezésünk. Most éppen itt vagyunk Eszenyben, és a második programját szervezi a gazdaasszonytagozat. Láttuk, hogy jó, láttuk, hogy szükség van rá, és nagyon sok tervel és programmal készülünk az idén is. Mivel gazdaasszonyok vagyunk, ugye itt elsősorban sütünk, főzünk, nagyon jól érezzük magunkat, megmutatjuk a saját kis régiónknak, a saját közösségeinknek, és Kárpát-medence szerte is, hogy mi itt magyar közösség, magyar kisebbség élünk, vagyunk, hangot adunk magunkról, és ez a jövőben is így fog maradni. A gazdaasszony tagozata hagyományőrzés, a közösségépítés mellett nagy hangsúlyt fektet a jótékonyságra is. Ennek megfelelően az Eszenyben sült mintegy 400 fánk nagy részét a helyi időseknek, rászoruló családoknak vitték el. Köszönöm. Köszönöm szépen. Nagyon szíves egészségére.